a nénének, hogy hova mentek? A fellegvárba, Márton mamma, és visszük a lámpásokat világítani. Rusakis Adél vagyok, az unitárius óvodában címzetes óvónő. Szent Mártonra emlékezünk ma. Tulajdonképpen arra emlékszünk, hogy régebb az ember egyensúlyba ért a természettel. Úgy volt, hogy akkor, amikor ősz volt, akkor szépen bevonult, betakarodott a házba, a melegbe, tűz mellett ül. Próbáljuk mi is ezt az egyensúlyt visszahozni az életünkbe. Sziasztok! Elmondjátok nekünk, hogy miért vagytok? Azért, mert lámpát. Igen, és ti készítettétek a lámpátokat? Igen. Szent Márton szegényeket segített, nagyon adakozó ember volt, és az ő szellemét próbáljuk továbbvinni. Ma az bölcsödések, óvodások, elemi osztályosok a János Zsigmond Unitárius Kollégiumból fogtunk össze, és együtt jöttünk ki a Fellegvárra. Úgy indult ez az egész menet, szokás és hagyomány, hogy először az óvodába ünnepeltük, aztán az iskola udvarán, az iskolát körüljárva, majd mind kinnebb vittük a fényt a kicsi családból, a nagy családból. Nekünk nagyon megtisztelő, hogy ennyi ember, ennyi család részt vett az óvodába, az iskolába készített kicsi lámpásokkal. Hoztunk egy kicsi fényt és melegséget az oviból, az osztályokból, a minden gyereknek a családjából. És ide feljöttünk a tetőre, hogy itt a tetőn jobban elterjed végig a városra és a természetre. Segítünk ezzel mi is egyensúlyt visszaállítani, és segítünk abban, hogy a fény, ugye advent is következik, hogy a fény lassan beköltözzön mindenkinek a szívébe. Szeretettel, odaadással és egymásra figyelni.